Sziasztok! Én Maridós vagyok, és itt van velem Necro. Sziasztok! Na, és ez egy... Jó, na, ezt beállítom, hogy ez nem állszódjon. Így, na, mehetünk is. Kíváncsi vagyok, ez milyen map. Hát igen, ez ilyen mocsaras féleség. Ez egy Na, menjünk sorozat átvágni. lesz, ahol ez egy survival sorozat, ugyebár is megpróbálunk ezen a környéken, vagy legalábbis kicsit távolabb megélni. Előző 5 videót elejét elbasztuk. Kedves És röhögtünk testvéremmel, itt. Maridossal. Add már vissza a fámat. Aki most Ne éppen... lopj! Nem lopok, na. Szóval Faszom. a ketten vagyunk, mint a már videóban is hallottatok, itt van velünk Maridos, a vadonatúj skinjében. És nem utolsó sorban itt vagyok én is, egy Amerika kapitányos skinben. Már ezt szerintem láthattátok a videó elején. Szóval igen, mint a legtöbb survival sorozatban, először mi is elkezdünk fát vágni. De nem ez lesz a fő célunk. A fő célunk az lesz, hogy minden egyes elemet megpróbálunk megszerezni a Minecraft Pocket Edition-ben, hogy ami benne van. Ugye már nem Bocsi. ugye már nem minden elem van benne, viszont háladó frissítésnek redstone elektronikákat megtalálhattuk benne. Úgy látom, már sikerült kardot is craftolni. Na mindegy, szóval nem is húzom tába az időt a pofázásommal. Én is elkezdek fát vágni. Kell egy balta. Jó lenne. Gyere már akkor. Azt ökrömre ütöm a fát. Ja. Amúgy Add vissza. nincs is nálam ember. Na, Kidobtam, baszki. ja, hát jó van. Jó van. Jó. Szóval a végre Jó. rám nézne a Várjál társam. már. Akkor Csak állítom. normálisan sem engedni is csinálni. Hogy sajnos Te Gani. az a videónak a minőségét ugye Alma. nem tudom, Van egy alma. nem tudom milyen formátumban veszünk fel, MP4-be vagy milyen HD-ban. Fogalmam nincsen. HD-ban miben veszünk Normálisabban. fel? Normálisan. Jó, akkor Meg új környi formátumban állatokat, te normális. megüssed a fát. Akkor már nekem is egy baltán. Hogy engem nem mindig vesz a kamera. Mindjárt veszlek, várjál. Hú, Kell. De bazd, kell az ágy. Az áld, az kelleni fog, vagy Na, van kettő gyapjunk. Most na. Hol vagy? Na, nézzük. Milyen szép környékre vagyunk, ki most veszem csak észre. Indák mindenhol. Ja, nagyon jó. Fölretráltuk mászik, ki a lenet a alátámasztás. Csak kéne egy oldal, amivel leszedhetnénk és elvihetjük. Ja, olló az kéne. De várjál, Viszont oda el kéne kezdeni bányászni. körülnézzük, hogy van-e valahol falu. Falu! Gyere Na. már! Na, úgy lehet, hogy sikerült talán egy falut, ez egy elég jó munka, ugyanis kifozhatjuk. És búzát, répát, retket, mindent alathatjuk. Retek a nyakadon. Na, izé van, szerintem. Keresem azt a házikót, ahol van az a... És ha megtaláljuk a chestet, Igen, van egy chest, ami nem mindegyikben van ami igazából. reméljük, hogy benne van, Mindjárt megnézem. addig én Van-e ott elkezdik olyan ház, de nem hiszem, hogy van. Szerintem nincsen olyan házunk. Burgonyát adj. Burgonya, a pártfasz a burgonya. Inkább be kellett termelni, pedig itt nem Akarodjál vagyok már. megsírni. Várj már. Akarodjál, te mit lángolsz? Na, meghalt ez a buzi. Oh! Ezt ki kell ütnöm. Kinek hogy telt a hétvégéje? Most olyan kérdezed? A falusiaktól. Ezt most mondjak valamit. Sajnos nem fognak válaszolni. Sziasztok! Nekem jól telt a hétvégém. Jó van. Úgy látszik, van egy új frissítés, amit szerint tudnak beszélni. Hiszem, Mhm, kint a persze. hátul. Nem tudom. Jó, mindegy, szóval a baltám el is fogyott. Nekem muszáj volt azzal szednem a termést. Van sok tehér. De nem látom most. Nem tudom őket levágni, mert nincsen kardom. Istenem. Bazd meg, volt beállítva. Pedig olyan szép szaftos seggük van.
Akkor szedd le. Mivel ember? Krumplival? Sziasztok! Na jó, hagyjatok már. Büdös buzik. Na, Jó ember, hogy nem kell mennyire játszani magad, jó? menjünk már. Na, Tudjuk, hogy csúnya vagy. ezt most nekem mondtad. Nem. Ó, de sok tejém van, le is legelem őket. Nem neked mondtam. Lelegelem. Jó, bőr. Fasz. Kosi is kéne. XP is jön normálisan. Már van egy ágyavaló, egy darab ágyavaló egyelőre. Épp gyűjtögetem. Csak 2 bőrdobort is 6 húst. Az összes. Valószínűleg rá fog esteledni, és nem lesz. És elmondom neked, 4 gyapjam van, és kéne még 2 ahhoz, hogy mi tudjunk aludni. És hol vagy? Lefarmoltad? Mit szedtél össze? Van nálam 16 búza, mondjuk abból akinek hogy tetszik. Van nálam 43 darab potétó. Krumplicska. Krumpligenyó. Na, Viszont meg fogunk főzni a vízbe. mi van? Csak kéne az egy kis tűz. Nem van. Naplemente. Nem is van. Na. Mi van? Te most mit csinálsz? Nem berúgtál? Jóféle bor van ezeknél a falusiaknál. Várjál, benézek ide. Isteni finom nedű. Nyelvű. Na, bazd meg, szedjünk már össze még 2 gyapjat, Öcsém, gyere. mit benn van ebbe a kis kulipintyóba. Ez nem kell. Ó, egy gyapjú meg is van, és egy kis hús. Remek. Nem felvettem. Megadom ezt is. Nézzük, mit adok. Ott van a következő gyapjú. Ó, de remek. Akkor végre tudunk aludni. Meg is csalom az ágyakat, amennyiben kapok fát. Nem kaszfát, most egy De gyerek. akkor nem lesz, bazd meg. Akkor nem lesz. Akkor inkább vágok. 2. Így. Na, mehetünk. Gyorsan Az átkraftom. add nekem az ágyamat, mert én szóval nekem nincs kedvem izin aludni. Nagyon. Gyorsan. 1, 2, gyere, menjünk. Hova? Menjünk. Gyors, siessünk már, bazd meg. Én itt fogok aludni. A vízbe. Akkor tegyem be az ágyat. Nem, ide Ez add mély. nekem. Add ide nekem, jó? Hova? Ide nekem. Dobd ide ki. Hova rakjam? Ide. Hova rakjam? Dobd ki az Hova ágyamat. rakjam? Hova rakjam? Dobd már ki, bazd meg! Ne rajtuk, Üss dobd ki! Na, Hagyd ott a szemet. aludjál. Aludjál, mert én is azt fogom tenni. Faszom, ez ilyen mély. Jó kurva anyád. Nem lehet letenni ágyat. Tudnál aludni? Bazd meg. Nem. Aludjál. Nyugodjál már egy picikét. Na, én nem szok. Aludjál. Aj, törd már ki! Vízre nem tud letenni. Nem is azt akarom. Víz közepén. Na. Úgy de vagy geci. Ó, már víz közepe! Fazd meg már. Na, anyámat már. Nem tudok aludni miattad. Aludj. Gyere már, skeleton öl. Nem tudok. Ó, hát írnak közben nekem! Geci. Gec. Ez az. Kaptam cuccot. És ilyes már meg bele fogod dögleni. Aludjunk már. Már igyekszem. Faszom építkezel oda föl. Meg fog dögleni. Hülye geci. És elfogyottól haladok. Professzionál. Siess már. Azért mert nem fog megdönteni, tudod? De nem fogsz aludás közben meghalni, bazd meg. Júj, felém pont jött egy skeleton nyila. Hol van a skeleton? Nézd ide föl, itt aludtam. Mondj oda építkezzél. Kis fa. Hol a faszomba aludtál te? Én benne a sűrűjében, és ott hagytam az ágyat. Hol vagy?
Ágyat kiütötted? Ja, nálam van az ágy. Nincsen benne. Az enyém is. Ez Enyém itt van van én. benne, nézd. Én itt aludtam. Ott is van egy falu. Na mindegy, majd megnézzük. Gyere már ide! Gyere már ide! Hol van egy Faszom fal? itt. Itt aludtam. Ágyam ott? Jó. Ott egy falu, gyere menj. Hány falu van itt, bazd meg? Ott is egy falu. Gyere már. Geci, láva is van. Hol vagy? Hát mentem előre fele, láttam a dombot. Tényleg ott van egy falu. Úgy látszik, elég jó helyre spannoltunk, hogy ennyi falu van. Ja, és kéne egy alma. Nyom, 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 nyom. Igen, bazd meg. Körülnézek mindjárt. Addig farmold le megint. Ó, elég jó. Hoppá, felgyulladt. Mennyi lába van is? Itt a chest. Én tudom. Itt lesz chest. Én tudom. Én tudom. És van chest. Mi van benne? Vaskard, facsemete 3 alma, 3 polygenium, 3 darab arany, 3 darab emerald. Nekem álma az kell. Minek? Ne bazd már el. Aranytól kell nekem. Gyűjtsük. És nekem miből kell? Te mit akarsz aranykard? Ez nagyon hamar elkapik. Nem gondolod? Kéne egy vödör. Hogy ez nem kapom meg. Hát igen, azt tényleg kéne, mert itt van lába. Ja, hogy ezzel nem mondok. Hát igen. Jó. Hol vagyol? Farmol. Remek, már is jó cuccokkal kezdtük. Remek, remek, remek. Már kéne csinálnunk a Nether portált, ugyanúgy benne lesz. Már ez külön Nether portálos videó. Ez nem világ. Faszom. Van már időnk, van. Mm. Meg kell kezdeni építkezni. Van 24 ilyenem. Mi ez? Várjál. Ez a Stone Slab. Emerald az nekünk mire jó? Hát az majd kelleni fog szerintem. Jó. Nem tudom. De normálisan farmold már. Csak megyek azt ki. Főleg a krumplitba az meg. Hát egy szépen. Kell egy petabotot, az már biztos. Jó van. Na. Merre fele menjünk? Nem, itt még egy csomó van. Ja. Én így beszállok. És itt hagyja. Na. Remek. Na, menjünk. Na! Akkor menjünk is, mert nem szeretünk időzni. Na, Erre. hol vagy? Itt bazd meg. Na. Induljunk el arra. Biztos? Két falut is én látom. Na mindegy. Szerintem. Hát, nem. Ennyire lemaradt egy ugrásnyira. Egyet ugortam a vízbe. Közben ugorni kell, és akkor nagyobb fogsz menni. Én előre indulok, jössz majd utána? Igen. Közben ennem is. Ó! Remek, egy barlang, megyünk is befele. Ja, biztos. Gyere, gyere, gyere. Gyere már, van nálam csákány. És egy vaskard. Gyere. Menj, az valami. Eszköz. Mi tudsz? Nem tudom, hogy még rohadt fák. Hoztak az idéző fákját? Nem, most már nem menjünk vissza, és itt nincsen. Ez egy szar. Ez nem fos volt most. Ott is van egy, várjál. Miért mozgolódik? Nem tudom miért. Így, na ez jó lesz. Gyere már. Beragadtam. Hol tudsz abba a kis barlangba beragadni? Ez jónak tűnik. Vigyázzál, Geci, mert Inkább nem csákány lesz a kezemben. Ez se volt túl nagy.
Várjál már, ez a dolog, én hülye vagyok. Árnyékod van. Lel. Jó. Merre? Ez mi? Zsupsz? Még egy. De Jó. szerintem semmi. Mindegy, itt van szén. Na, szén. Nem. Ó, szép. No. Én is ezt mondom. Mennyit vegyek? Amennyi csak van ott. De nem tudok, mert szaracsákány és lusta vagyok ezzel én is ügyelni. Bár, itt tudom, én lehet kiütöm. Te mit csinálsz? Nézd. Mi vagy én közel? Én nem tudok ütni. Na, Mennyi szént nyertél be, te buzi? 2. Nem baj. Ó, ott is egy barlang. Vagy itt már voltunk. Aj, menjünk már építkezz már rohadt ház, mint teket csak a barlangban. Gyere már akkor, na. Faszom. Barlang. Barlang. Szóval, Hát jó. köszönjük. Keresünk meg úgy Tudod, tisztán. mikor jövünk én ide vissza. Gyere. Gyere már. Na, menjünk akkor. De hogy... Ja. Egyeszer. Lába fújom ott. Most szapadsz, le fog égni az egész erdő. És ez tiszta... Nem fog Miért lenni. ilyen rendgyerős a... De egész jó kezdődött ez a map, de most miért ilyen... Nem van, keresünk valamit, kész. Gyere. Nem fogom belehalni. Látsz, nem? Persze látlak. Akkor siess. Csak túl gyors vagy. Hát bocs. Mit szoktam menni. Ez hogy van? Mindig nem fogtam fel. Tényleg, ezek milyen fák? Itt kidőlt fák, hogy mi? Nem tudom, valami olyasmik lehetnek, de itt nagyon sok fa van. Annyi bal legyen. Gyere, idézem. Kell, lakunk lomba, bazd meg. Abban nagy lomba vagy Te fönn. bolond vagy? Én nem lakok lomba, mint a csövesek. Lomba. Na, én most már Lomba. leestem a fára, nem tudom, hol vagyok hozzád képest. Én látlak, itt vagyok mögötted. Nézd fel. Na, ott van nevem. Na, hát nem? Na, akkor gyere erre. Gyere már, bazd meg, hát gyere Erre. már. Én faszom! De akkor gyere! Es le! Miért? De es nem tudom, hogy hol faszomba vagy. Itt vagyok. Jó, most már látlak. Itt víz van. Most akkor ott Mocsarat ugrálsz. találtam. Ja. Így, most már nem. Meg most már igen. Na, siess. Nem látlak, csak szólok. Még piros virágok vannak itt. Ó, nád! Van itt. Víz közelébe kéne lenni. Hát az víz, itt egy homok. Gyere már. Hol vagy? Itt. Fordulj vissza a piros Bazd virágokba. meg. Én szedek ebből, bazd meg. Jössz. Na persze. Gyere már. Sírka. Vigyázz, megtámad a sírka. Jó, drága. Tudom. Gyere meg kicsit. Nem fogok oda menni. Jó van. Hangosabban beszéljél. Hangosabban beszélj egy kicsit akkor. Na. Ezt már csirkeús is akkor. Micsoda? Akkor már lesz legalább csirkeús. Nem. Nem azért. Hol vagy? Gyere már. Mi a faszért arra menni? Ott mocsoras? Elég szar ez a map. Hát. Jó jött ez a kettő ízé. Mi a faszom? Lakhatunk akár mocsárban is. Nem tudom. Sokkal pár úgy sincs, akkor kraftunk hajzét, bazd meg, hajót. Nem. Tényleg nem. Istenem, de te meg hova a faszomba futsz? Én itt vagyok fönn. Au, akkor most menjek utána. Még egy falu. Szopat. Ne, de itt voltunk. Nem az volt, hogy De, nem. de. Ez az. Infinity a map? Igen.
Ez komoly, hát már a harmadik falu bazd meg akkor, hogyha ez... Itt már voltunk, nem? De itt meg ki vannak ütve a virágok. Itt még nem voltunk szerintem. De... De akkor lehet, hogy voltunk. Akkor is már, akkor már voltunk. Ja, itt már... De nem. Itt még nem voltunk, De itt csak legalább az előző akkor- próbamappunkon. De itt, de voltunk itt, de mi a fasz keresünk itt? Á, Csonti, gyere! Meg fog halni, három Én szív, három elmentem. szív. Három szív. Három szív. Ne! Ne! Geci! Jó, megöltem. Elfelejtettem most kardotni. Hol vagy? Egy fám. Hát de bazd meg, Távol. miért hadsz itt folyton? Azért mert nem fog rád várni, még megpusztulsz. Nekem van egy szívem, én nem fogok Na, meghalni. szerintem lassacskán abba hagyhatjuk a videózást, és Akkor majd azon találkozunk kéne. folytatjuk, és meg fog dögleni, úgyhogy nem fogunk Na, találkozni. gyere gyorsan. Nem tudom, hol vagyok. Látlak, majd ott ahol Meg vagy. fog halni akkor. Én is. Halállal fog végződni. Befutok ide egy... Egy lövés is meghalok, csak úgy szólok. Akkor siess. Én meghaltam. Nem áll. Viccelsz? Ne, meghalok! Hol vagy, bazd? Gyere már! Meghaltam. De fasz, én is meg fogok. Na jó van. Hallj meg akkor te is. Most halljak meg a vaskarddal, 3 emeráldal is izével. Muszáj, ezt nem tudom, azt pauzoltam. Tehát az elejére nem. Hát jó. Ez az első izén. Várjál. Maradj ott, én tudom, hol vagy szerintem. Látod alól a nevemet, majd nézz körül. Látlak. Hol vagy? Ja, igen, jó. Na, Na hát akkor szerintem... ennyi lett volna a Jó, első jó, jó, epizód. jó. Ennyi lett volna az első epizódig, meg nem döglünk, na. Ennyi lett volna az első epizód. És majd visszajövünk. Sziasztok! Sziasztok! Várjál. Sziasztok! Ja, így nem lehet ilyen.